Sziasztok! Megnézzük, mi újság az Excel. Mi a helyzet vele, mit lehet róla tudni. Lássuk, hogy mit tudhatunk meg az Excel jelenlegi helyzetéről, nézzük. Mi a helyzet az Excel? Mi van vele most? Mi a helyzet az Excel? Úgy tűnik, hogy ő most éppen azon munkálkodik, hogy a benne lévő tüzet és szenvedélyt, egyes esetekben a dühöt, a haragot azt hátrahagyja, lecsillapítsa, viszont ennek az az ára, hogy bizony saját magának veszteségeket okoz, illetve az ő saját szokásrendszerében nagy változást kell neki ehhez végrehajtani. Tehát, hogy így lehet, hogy neki egész életében például fontos volt a testi kapcsolat, és most éppen egy olyan szituációban van, amikor ha meg akarja tartani a jelenlegi helyzetét, és ez lehet bármilyen helyzet, lehet az otthoni, lehet a munkahelyi, lehet bármi, akkor bizony ott megállt kell magának parancsolnia, legalábbis ő így érzi, és ehhez be kell változtatni az ő saját szokásait, ami viszont biztos, hogy veszteséggel jár, legalábbis ő így éli meg. Na nézzük akkor, hogy mi ez a veszteség. Milyen veszteséggel jár ez? Hát ez mindenképpen lelki veszteséggel jár, és a legnagyobb akadály az az, hogy ő tulajdonképpen most szembesül azzal, hogy ő elképesztő módon fontos az életében amit éppen hátra kellene hagynia. Tehát, hogy így ez mint akadály merül fel, hogy jó, megváltoztatom, oké. Na de hogyan? Hát nem tudok nélküle létezni. Szóval, hogy így most szembesül azzal, hogy nem is olyan egyszerű ez a dolog, amit ő hátra szeretne hagyni. Na nézzük akkor itt a tolvajt. Mert ez azt is jelentheti, és azért is kérdeztem rá, hogy nem csak azt jelenti, hogy ő hátra szeretné hagyni, hanem azt is jelentheti, hogy ez titokban van neki ez a vágya, ez a testi, illetve szenvedély megélésének a vágya, és ez most mondjuk kiderült, vagy legalábbis ez most napirendre került, például abban a kapcsolatban, ahol ő van, ahol ő jelenleg él, és amikor egyedül van, amikor úgy befelé tud fordulni, akkor abban reménykedik, hogy ebből aztán nem lesz nagyobb balhé, illetve az, hogy ő most mondjuk megígéri, hogy akkor ezt így visszaveszi, akkor ebből majd jó lesz, de, mint itt láttuk, azért az nem olyan egyszerű, mert amikor ez így magában néz, akkor derül ki, hogy hát ez nem egészen így van. Na megnézzük még itt az utazást, hogy ez fizikai szinten hogy jelenik meg az életében. Én úgy látom, hogy ő újra és újra szembesül azzal, hogy ez neki nagyon fontos, ez hozzátartozik az ő alapszükségletéhez. Lehetséges például, és akkor itt most megint egy ilyen példát mondok el, hogy vannak olyan csillagjegyek, ahol a szűz, vagyis ahol a Vénusz
például úgy viselkedik, hogy ott nagyon visszahúzódó, ott nem igazán van benne meg ez a szenvedély, hanem a Vénusznak ott például egy ilyen jegyekbe egészen más tulajdonságai jönnek ki, és ott nagyon, hát mondjuk úgy, hogy hideg a szerelme egy ilyen kapcsolatban. Na most, ha ez a személy, amikor összekerülnek, ugye fiatalon azért ez nem annyira egyértelmű, hogy valakinek ilyen Vénusza van, viszont később a kapcsolat későbbi szakaszában azért az kiderül, hogy itt valami nem kerek, miközben a másik meg egy nagyon temperamentumos Marssal rendelkezik, akkor egy idő után ezt óhatatlanul óriási probléma kerekedik belőle. És mivel, hogy így az asztrológia szempontjából nem nagyon tudjuk, hogy milyenek vagyunk, illetve mi az, ami problémaként jelentkezhet nálunk, mert ezt így nem mondják el, nem tanítják, ezért ez így föl sem merül, hogy azért vannak a párkapcsolatban problémák, mert így a másik féllel ilyen szempontból nem passzolunk. És ilyenkor van az, hogy a temperamentumosabb fél, és ez lehet fordítva is, tehát lehet egy tüzes Vénusszal és egy visszafogott Marssal rendelkező pár is. És ha ezt így nem tudjuk, akkor bizony ilyenkor próbálnak ilyen kompromisszumot kötni, mint amit itt is látunk, hogy akkor jól van, én majd visszaveszek az én temperamentumomból, az én vágyaimból is, és majd annak megfelelően alakítom az életet, csak azt nem veszi figyelembe, ami itt is kijött, hogy bizony ez nem olyan egyszerű erről lemondani, mert hogyha ez a születési sajátosságunk, akkor jó, ha ezzel tisztában vagyunk, meg azzal is, hogy ezt valójában hogy lehet, mivel lehet lecserélni, és mi az, amit mondjuk helyette be lehet tenni, ami valóban működőképessé válhat ilyen szempontból. Na hát például az asztrológiának ilyen jelentősége is, vagy ilyen szerepe is lehetne. De akkor megnézzük, hogy ők egyébként, ez az ex hogyan gondol a nézőre, mert nem tudni, hogy vele kapcsolatosak-e ezek a problémái, amit itt láttunk. Ha lehetséges, hogy a meglévő kapcsolatában vannak ilyen nehézségei, de akkor lássuk, hogy ez az ex hogyan gondol a nézőre, milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatosan ennek az exnek. Lássuk. Milyen gondolatai vannak. Itt most határozottan azt gondolom, hogy azoknak szól most ez a gondolatsor, akik hát mondjuk idősebbek ettől az exnél, viszont mivel középre jött ki a vágy lapja, ezért biztonsággal kijelenthető, hogy nagyon sokat jársz az eszében, nagyon nagy vágyakat generálsz benne, és hát mondjuk így, hogy ő újra és újra gondolkodik azon, hogy lehetne a kettőtök kapcsolatát mondjuk így fokozni. Na nézzük még itt a váratlan örömöt, hogy az mit jelent. Bár valószínűleg azon is agyal, hogy ez a szenvedély, amit itt az előbb is láttunk, hogy nagyon fontos neki, hogy ez fél attól, hogy ez itten túlságosan maga alá gyűri, túlságosan hatalmába keríti őt, és vagy hát így ennek kapcsán te is. Nagyon gyakran probléma
így az exeknél, hogy attól azért is futnak el, mert félnek, hogy elvesztik az irányítást az életük felett, hogyha így alárendelődnek így a saját vágyaiknak. Egy idő után ez felötlik bennük, és aztán az a feladat mondjuk, hogy ezt így meg is oldják, vagy hát ezt feldolgozzák, de hát ezt megkérdezzük még most itt az özvegyasszonyt, hogy ezzel kapcsolatosan mit tudhatunk meg. Sok esetben probléma lehet az is neki, vagy hát akár kettőtök között is, hogy ez a korkülönbség, de akár az is, hogy lelki különbség is probléma lehet, függetlenül attól, hogy a kémia az működik. Mert úgy látom, hogy a kémia az működik, neki nagyon is fontos ez a rész belőled mindenképpen, viszont lehet, hogy itt értékrendbeli különbség van. Például itt arra gondolok, hogy az egyik félnek belefér az, hogy harmadik személy legyen, a másiknak meg nem fér bele. Tehát, hogy így nem biztos, hogy elmondja azt, hogy ő neki van már kapcsolata, vagy van máshol is kapcsolata, mert ha te mondjuk megtudnád, akkor te kiraknád, és ezzel ő tisztában van. Szóval itt ilyen mélységű értékrendbeli különbséget látok, és ez bizonyos esetekben már problémát okoz, mert kiderülhetett ilyenek is. Na megnézzük, hogy milyen érzései vannak, mit érez ez az ex a néző iránt. Mit érez iránta? Itt ez most arra reflektál, vagy annak a folytatása, amit az előbb mondtam, hogy ilyen értékrendbeli, vagy értéknézőpontbeli különbségek vannak köztetek, hogy neki nem fontosak azok az értékek, ami neked, és ebből láthatóan újra és újra vita kerekedik. Na nézzük még itt az ellenséget, hogy milyen akadályt lát ő. Vagy a jelenlegi családjával, ahol él, vagy az előző, tehát ahonnan jött, azzal a családjában a hitrendszere az egy sokkal megengedőbb volt e tekintetben, és vagy pedig pontosan, hogy túlságosan szigorú volt, és ezért ő mondjuk így szembe megy vele, ez az ő rebelliója, az ő szembenállása, fellázadása, hogy én akkor is ilyen szabadosan élem meg az életemet. Hiába is mondta ezt az apám, anyám annak idején, hogy ez így nem szép dolog. Másrészt akkor most itt a bosszúságra kérek, mert még mindig a veled kapcsolatos érzéseiről próbálnám itt faggatni, mert ez alapján inkább én nem azt látom, hogy ő neki mély érzései vannak veled kapcsolatban, hanem amit az előbb mondtam, tehát ő neki ez ilyen felszínes kapcsolódásokkal inkább, és itt nincsen, nem látható, hogy ő nagyon mélyen szeretne elköteleződni. Jól érzi magát veled, egész egyszerűen ennyi. Szereti azt, hogy együtt vagytok, tényleg jó veled lenni, és tökéletes társ vagy partner vagy ahhoz, hogy ő
ezt a fajta rebellis magatartását meg tudja élni, de itt azért én nem arról, vagy nem azt látom, hogy ő mondjuk veled szeretne megöregedni. Tehát ezt inkább nem olvasnám ki ebből, ami itt van, mert nincs itt. Na és akkor megnézzük, hogy hogyan alakul a következő 1-2 hét, mire számíthatsz ettől az ex-től a következő 1-2 hétben, mire számíthatsz tőle, a néző mire számíthat ettől az ex-től a következő 1-2 hétben. Elképzelhető, hogy a vágyai arra sarkalják őt, hogy bár akár valamilyen veszteséget is megélhet, de mégis találkozzatok, vagy akarjon vele találkozni, akarja felújítani veled a kapcsolatot. Megnézzük, hogy milyen akadályai vannak ennek, mi lehet itt az akadály, az ellenségre kérnék szépen. Hát itt az akadály az azt jelenti, hogy fél attól, hogy esetleg te elutasítod, fél attól, hogy hogyha ő jelentkezne, akkor te nem örülnél kifejezetten annak, ahogyan ő jelentkezik, illetve amit ő valójában akar tőled, hogy csak annyit akar tőled, és ez te neked nem biztos, hogy elég lesz. Na nézzük itt a veszteséget. Itt, ahogy amint mondtam, hogy annak ellenére, hogy lehet, hogy veszteséget kell neki megélnie, mégis megkockáztatja az, hogy esetleg találkozzatok, vagy kezdeményezzen egy találkozást, és a veszteséget egy számára fontos személlyel kapcsolatosan éli meg, bár vagy azért, mert hogy lehet, hogy hazudnia kell neki, vagy hazudni kell ahhoz, hogy ti találkozni tudjatok, vagy akár az is benne van, hogy neked hazudik, hogyha te vagy ez a személy bizonyos dolgok vonatkozásában, csak azért, hogy tudjatok találkozni. Én itt azt javaslom, vagyis ebből azt olvasom, vagy azt látom, hogy itt ami érdemes megfontolni, hogy te, ha ilyen ajánlat érkezik, akkor te mibe mész bele, mibe nem, te neked legyenek meg a határozott elképzeléseid, hogy ez belefér, ez meg nem, és ezt nyugodtan add a tudtára, mert ez nagyon fontos, hogy egy másik személy értékeljen bennünket, az önértékelésünkhöz, ez a legfontosabb, hogy legyen meg a saját magunkkal szembeni elvárásunk, hogy mi mennyit érünk például, tehát hogy valaki csak hosszú hónapok után telefonál és akkor ugrik, vagy mi ugrunk, akkor az azt jelenti, hogy semmit nem érték, tehát magunkat leértékeljük, és ahogy mi leértékeljük magunkat, a másik személy is így értéktelennek tekint, és ez a lényeg benne, hogy legyenek meg azok a minimum elvárások, hogy oké, hogyha találkozni akarsz velem, akkor te mit tegyél bele ebbe a találkozásba, tehát hogy legyen meg így a kigondolása annak, hogy mi az a minimum, amit megérdemlek. Köszönöm, hogy itt vagytok, és megnézitek ezt a videót is. Köszönöm a lájkot és a feliratkozásokat, ha még nem vagytok feliratkozva. Kommentben megírhatjátok azt, hogy tetszik a videó is, meg egyáltalán azok, amik jönnek.
Meglepő volt a számotokra, vagy esetleg ilyesmire számítottatok vele kapcsolatosan, ezeket mind megírhatjátok, és a leírásban megtaláljátok azokat azt az elérhetőséget, amint tudtok keresni. Figyelmetekbe ajánlom a csatornatagságot is, ott a magasabb szinten lehet ilyen belső gyermekgyógyító, ahol élő közvetítésben minden harmadik héten elmondok egy-egy témát, körüljárunk egy-egy témát, a kapcsolati trauma oldásnál meg plusz még egy ilyen élő közvetítésben, ott pedig például arról, hogy hogyan lehet felismerni a játszmákat, de a kapcsolati trauma oldásnál ott egy 20 perces videó is a tagság része, úgyhogy ott lehet kérni, hogyha te például egy ilyen access videót szeretnél, akkor egy olyannal már ezt is tudod kérni mindig. Köszönöm, hogy itt vagytok, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!